Sziasztok, csoporttársaim! Már régóta begyenbe van ez az úriember, Radics Attila a neve. Humorizál, meg mit tudom én, mindenféle videókat rak fel a YouTube-ra. Ennek nagyon nagy sikere volt a Magyar vs Cigány. Ugye láthatjátok, hogy majdnem 1,5 millióan nézték meg. Na most ez az ember a népünket gyalázza, és a magyarok örömére teszi ezt, és majd mindjárt megismeritek, hogy milyen, majd a jövőben lehet, hogy komoly konfliktusok lesznek ezzel az úriemberrel. Na most nézzétek meg, hogy mit csinál. Például, ugye hatalmas sikere volt, ugye mivel a magyarok nézték ezt meg sokan, nekik tetszett. De nézzétek meg, hogy a cigány munka néven, tehát ez parodizálás. Magadra. Hogy gondoltad te? Mondd csak meg, mennyi az idő! Ne! Mondd meg, hogy mennyi az idő! Tehát a magyar származású fiatalember könyörgött bocsánatért, egy véletlen ugye vállütközés során bocsánatért könyörgött, a cigány ugye támad, majd kiüti, ezután pedig ellopja a telefonját, és mosolyogva, ugye az már a saját lényéből fakad ugye a Radics Attilának, hogy csajos ilyen hölgyi léptekkel mosolyogva elszalad. Most ez akinek vicces, én nem tudom, hogy ebben mi a vicc, főleg egy cigánytól. És akkor ezt nézzétek meg, aki akarja. Arról szól, hogy a magyarok normálisak, a cigányok meg rohadt szemétláda gonoszok. Na nézzük. Akkor hol van. Nézzük akkor. Hogy gondolod ezt, hogy youtube-ozol? Mi? Ki vagy te? Ki vagy te? Mutatkozzál már! Basszus, még az óra dolgoznom. De viszont utána... Na ezt hallgassátok. Itt megmagyarázza az úriember, hogy ő egy asszimilálódott egyed, ő tud viselkedni, és meg akarja védeni a cigányokat, meg magyarázatot akar adni, hogy miért csinál ilyen a népünkből gúnytűz, és gonoszságokat csinál cigányként, a magyarok szórakoztatására, és akkor itt hallgassátok ezt a védőbeszédet. Előre mondom, hogy mi lesz. Azt fogja mondani, ugye ezt is megnézték 200 valahányan, csak mondom, hogy azt fogja mondani, hogy ő meg akarja védeni a cigányokat, majd mindjárt lejátszom, és azt mondja, hogy a cigányoknak a többsége nem tud beilleszkedni, nem tud viselkedni, ő pedig azon kevesek közé tartozik, aki tud viselkedni. Na nézzük. Nagyon sokan írtatok rasszista kommenteket, de tényleg. Írtátok, hogy én is rasszista vagyok. Az Isten áldjon meg, cigány vagyok. Hogy lehetnék rasszista? Én csak csináltam egy paródia videót, mutattam egy görbetükröt az embereknek, aki magára vette, az magára vette. De innen szeretnék bocsánatot kérni mindenkit, akit esetleg megsértettem. Én ezt a videót nem azért csináltam, mert lenézem a fajtámat, mert ugyebár én is cigány vagyok. Én nem nézek itt senkit. Én ezt a videót szimplán csak azért csináltam, hogy szórakoztassalak titeket. Na, most fog jönni az identitás zavarnak a legmagasabb foka, ami számos asszimilálódott egyednél van, főleg akik iskolázottak, vagy valamilyen sikert érnek el, átesnek a ló túloldalára, annélkül, hogy felfognák. Tehát most mondta az előbb, hogy bocsánatot kér, és most mondta, hogy ő meg akarja védeni a cigányokat, és ő cigány, és nem rasszista. Na most hallgassuk a továbbiakban, hogy miket mond. Aki a népünkből származik, tegye a szívére kezét, és ítélje meg, amiket most hallani fog. Nekem ebben nem volt semmi hátsó szándékom, és semmi ilyesmi. Térjünk is rá a lényegre. Én ezt azért csináltam, igazság szerint, mert nem szeretnénk mínusz 999.999-ről indulni, azért, mert más fajtársaim elbasszák azt, amit én majd fel fogok képíteni. És nem akarok egy olyan közegbe élni, ahol mindenkit általánosítanak, hogy ha ő cigány, akkor ő már nem tud viselkedni. Ha ő cigány, akkor ő nem tud beilleszkedni a társadalomba. Én igenis be tudok illeszkedni a társadalomba, és tudok viselkedni. Most jön a lényeg, gyerekek, most jön a lényeg. Idáig ez még érthető, de most jön a lényeg.
kell, hogy védjem a cigányokat, mert vagyunk egy páran, ugyebár, akik tudnak viselkedni. Vagyunk. Nem sokan, de vagyunk. Többség, az nem tud viselkedni. Na, látjátok, tehát így védi meg a cigányokat, hogy a többség nem tud viselkedni. Testvéreim, az Isten előtt mondom nektek, hogy a cigányoknak csak egy nagyon kis része az, amelyik nem tud viselkedni. Higgyétek el nekem, és ezek alapján ítélik meg az egész, kollektíven az egész népünket, most jelen esetben ugye Magyarországon. A kevés, akik bűnöznek, vagy ilyesmi, az, higgyétek el nekem, testvéreim, az Isten előtt mondom, az egy nagyon kevés rész. Egy nagyon kevés rész. A többségünk ókori, őskori körülmények között él, szegények, jó emberek, családok, gyerekek, felnőttek tudnak viselkedni, és az ilyen áruló kutyák, majd csinálok róla amúgy live-ot, mert be lesz fenyítve, ha csak nem szól megint valamelyik rokonom vagy ismerősöm, hogy hagyjam, mert mindig, hogyha valakitről megvilágosítom, akkor mindig jönnek valakik, aztán megvédik. Na mindegy. Szóval ő asszimilálódott, ő tud viselkedni, ő meg akarja védeni a cigányokat, gúnytűz belőlünk, de azt mondja, hogy a cigányoknak a többsége, ezt hirdeti a magyaroknak ilyen nézettségekkel. 228 000, amit a legelőször bejátszottam, 1,5 millió, és ugye rendszeresen nézik, ugye az oldalán 37 000 feliratkozó van, mi népünkből származik, és azt mondja, hogy a népünknek a többsége nem tud viselkedni, nem tud beilleszkedni, erőszakos, stb. Értitek ezt egy az, hogy identitászavar, a másik meg az, hogy gonoszság. Ezt hallgatják, értitek? 228 000 ember hallgatta, hogy a cigányoknak a többsége nem tud beilleszkedni. Egy olyan fiatalembertől, aki azt mondja, hogy ő nem rasszista, ő ebből a népből származik, és hogy ő jót akar, meg minden. Ő azt mondja, képzeljétek el, hogy milyen káros, milyen roncsoló hatása van ennek a népünk számára. Nézzük tovább. Abszolút nem tud viselkedni. És azt hiszi, hogy az erőszak az megoldás. Az erőszak az nem megoldás. Abszolút nem megoldás az erőszak. Ja, várjátok ezt vissza. Vagyunk. Nem sokan, de vagyunk. Többség az nem tud viselkedni. Abszolút nem tud viselkedni. És azt hiszi, hogy az erőszak az megoldás. Az erőszak az nem megoldás. Abszolút nem megoldás az erőszak. A többség nem tud viselkedni, és azt hiszi, hogy az erőszak a megoldás. Na ezt hirdeti egy mi népünkből származó, ugye humorista, táncos, boxoló, mit tudom én ki a faszom, de majd fog kapni. Erőszak. Azért, mert te a gyengébbet bántod, attól te nem leszel több az életbe. Attól te senki nem leszel. Magyarokból is van jó és rossz. Én független szeretnék maradni, és most beszélek erről a témáról. Elsőnek és utoljára. Én nem szeretnék erről beszélni többet erről a témáról, hogy cigány, nem cigány, arab, török, német, muszlim. Vannak jó és rossz emberek. Vannak olyan emberek, akik tudnak viselkedni, és vannak olyanok, akik nem. Cigányba igaz, ugyebár több az, aki nem tud viselkedni. Mert van. Nagyon sok ember van, aki sajnos nem tud viselkedni. Én bemegyek egy boltba, 24 éves vagyok, aki nem ismer, egyből ki fog nézni, mert én cigány vagyok, a többi miatt, aki nem tud viselkedni. Ebbe a videóba azt a gátat akartam áttörni. Na, tehát teljesen uszító jellegű, teljesen az asszimilálódás izéjére állt egy nagyon gonosz fiatalemberről van szó, és akkor erről szólt volna a live, mert a jövőben fogok róla, lehet, hogy a mai naptól már fogok róla live-ozni, erről az emberről. Nagyon régóta a begyenbe van. Azt mondja, hogy lássátok, hogy tisztázzuk a izét, a cigány-magyar helyzet, ez vagyok én. Cigányokat gúnyolja, de gonosz módon ő gúnyolja, és akkor 19-én, tehát ebből lesz majd a nagy balhé, hogy 19-én megnézték 106 000-en az Ali Abdul Aziszt, megtámadta az Ali Abdul Aziszt, testvérünket, igazi, nagyon jó cigány testvérünk, annyi, hogy az Ali élőadásozik a Facebookon is és a Youtube-on is, és hogyha valakik nézik, akkor áldja őket az Istennek a nevébe, jó kívánságokat mond, ha pedig valakik beszólnak neki, akkor azokat csúnya szavakkal, ugyanúgy ő is csúnya szavakkal látja el. A magyar nyelv megengedi. Magyar nyelven beszél, és a magyar nyelv számos olyan szót, terminust, meghatározást tartalmaz,
amit ugye a káromkodás kategóriájába rakhatunk. Művészek is használják, reppesek is használják, a filmekben is használják, a magyar nyelvnek nagyon széles ez a káromkodó része, a cigányok egy részét kisajátították, tehát vannak kimondottan cigányok által használt szavak, ennyit csinál, semmilyen rosszat nem tesz, az Ali Abdul Aziz, nagyon sokan szeretik, nagyon jó ember, aki őt nem bántja, azt ő se bántja. És ha valaki vele csúnyán beszél, ennyi, akkor ő is csúnyán beszél. Na most ezt az embert, az élő legendát, az Ali Abdul Azizt, élő legendát, nagyon jó szívű cigány testvérünk, nagyon sokan szeretik, élő legendát megtámadta, ez az asszimilálódott, népünket gyalázó, undorító, mocskos, aljas féreg, és majd erre fogok én is reagálni, mert az Ali az egy nagyon jó szívű, és megtámadta ez a gonosz, asszimilálódott, az asszimilációnak a túloldalára átesett, identitászavaros népünkből élősködő, gonosz, undorító, mocskos, aljas, gyászkenet féreg. A káromkodásról még csak annyit, hogy a magyar kultúrának annyira a része, hogy például filmek, a magyar igazi nagy filmek, akár művészfilmek, akármilyen filmek szinte nem is nélkülözik a káromkodást. Lásd még a kimondottan erre épülő filmjüket, a magyarországi filmet, hatalmas sikerű, az Argó című film, de nagyon sokat lehetne mondani. Na ebből még bemutatok egy párat, de ez csak azért, hogy majd a jövőben lássák, hogy mi történt. Én már néztem egy ilyen buzi utánozza Brandon Dassakegyomrát. Ez a hölgy a Ali Abdulnak, a Ali Abdul Aziznak a kedvese, ő is élőadásozik, egy nagyon-nagyon végtelenül kedves, bájos és elragadó élőadásozó, mind a Youtube-on, mind a Facebookon. Na és akkor itt tüzen neki. De közben meg a legnagyobb vanzer, vagy érted? Van, de köcsögök, mint te. A kapád sírjára. Aki akarja, nézze meg. Most nem fogom lejátszani, aki akarja, nézze meg a Youtube-on. 106 000-en nézték meg, azért, mert ezt a mocskos férget ugye nagyon sokan izélik, és akkor itt magyaráz neki. Itt a bizonyítási lehetőség. Találkozunk normális keretek közt, hívok egy videóst, mindenki lássa, tudod, nem kell primitíveskedni, de megfelelően mehet bárhol, érted? Én nem egy majdrés gyerek vagyok, soha nem is voltam az. Csak figyelj, a rendőrségre ne szaladjál be, légy szíves, jó? Csak feltételezem, hogy kiállsz ellenem egy boxmérkőzésre. Ha kiállsz a boxmérkőzésre, akkor normális keretek közt leboxoljunk fel a kúrjótokra, és akkor megmutathatod, hogy te tényleg a működőképes gyerek vagy, te tényleg vagány vagy, oké? Még egyszer mondom, én nem fenyegetlek, ez csak egy tény. Én mondom a tényeket. Szóval kihívta az Ali Abdult. Mi fog történni, jó barátom? Mert te ilyen vagány csáó vagy. És még egyszer több videót nem szeretnék erről csinálni, mert remélem te is fogsz keresni engem, megbeszéljük, de én azért nagyjából levázolom neked, hogy mi fog történni. Nézd meg ezt a videót, oké? Lépj vissza! Remélem láttad, oké? Neked körülbelül 3-szor ekkora fejed, úgyhogy jó nagyot fog szólni, mikor úgy telehúzlak, úgy komolyan, így, tudod, így lassítottba, figyelj, Conor McGregorba, figyelj. Úgyhogy azt mondom neked, come on fight, gyere fightolni, viccek félretéve, gyere. Utasd meg, mondom. Itt a bizonyítási lehetőség. Na ez az asszimilálódott egyed, ez az asszimilálódott népünket gyalázó egyed kihívta az Ali Abdul Azizt, aki a népünk hagyományait tisztelő és szerető, mi népünkből származó, a népünket képviselő, igazi nemzeti hős és élő legenda. Ez a kiszemett szemöldökű, asszimilálódott egyed kihívta. Úgyhogy majd fogok csinálni ezzel a Radics ellen egy videót, mert dumálni nem tud, kommunikációja nincsen, fenyegető, jó dumái nincsenek, ami ugye ez megalapozta volna, hogy egyáltalán komolyan vegye az Ali. Annyi, hogy több ezer, ugye magyarok nagyon szeretik őt, a magyarok, meg gúnyolja a cigányokat, ezért szeretik a magyarok, és ezért őt megnézik. Igazi cigány ezt az embert nem szereti, hanem megveti. Szóval majd csinálok én is neki egyet, hogy kell kihívni valakit mérkőzésre, meg elmondok majd erről az emberről egy pár dolgot. Na mindegy, Isten áldja meg benneteket,
Csak azt akartam, hogy tudjátok esetleg ti is, aki nem ismerte volna ezt a fiatalembert, hogy kicsoda.